Sziasztok, én Mesterházi Dávid vagyok, ez pedig az Apavlog csatornám, és ma arról a kameráról lesz szó, amit én hónapokkal ezelőtt már megrendeltem Kínából, akkor még szó nem volt koronavírus járványról, ez még a tavaly november környékén volt, és ez az eszköz egyszer csak megjött, úgyhogy most végre ki tudjuk próbálni. Hozom! Ez az a csomag, ami egyszer csak befutott Kínából, annak ellenére, hogy járvány van. Jó, persze vicceltem, már kibontottam korábban, és amúgy se kell semmilyen védőeszköz, hiszen ennyi idő alatt a vírus szerencsére elpusztul. De mutatom, miről van szó. Ő az. Erről az apróságról van szó. Fókusz. Igen, ő az, ami talán már rájöttetek, nem egy egyszerű kamera, hanem egy gimbal is egyben. És azért lehet esetleg sokaknak nagyon ismerős, mert van egy másik termék, amiről ez utóbbit, amit én rendeltem, gyakorlatilag lekopizták. Legyünk őszinték, itt vannak egymás mellett. Ez a DJI Osmo Pocket, ez pedig a FimiPalm. És természetesen a DJI-jal fogjuk összevetni a FimiPalmot. Papíron elég sok különbség van köztük, valamiben a FimiPalm jobb, valamiben a DJI. Ja, hát a legfontosabb persze, hogy gigantikus az árkülönbség, tehát gyakorlatilag a DJI az kétszer annyiba kerül, 100-120 ezer forint körül kapható, a FimiPalm meg olyan 60 ezer forint körül. És én amikor megrendeltem, ez az a sok hónappal ezelőtti történet, akkor még ennél is kevesebbet kellett fizetnem, valahol 50 ezer forint alatt, talán olyan 45 ezer forintba került, de a történet nem volt ilyen egyszerű. Novemberben, amikor lefoglaltam, akkor még nem lehetett megvenni ezt a kamerát, akkor még csak bejelentették, hogy ez így majd egyszer csak kapható lesz, és aztán ők hónapokra eltűntek, de ezek után egyszer csak kaptam egy levelet a Gearbest-től, hogy hát nem tudják leszállítani ezt a dolgot, és hogy hát vagy visszaadják a pénzemet, vagy várok. De hát én akkor azt mondtam, hogy várok. És mivel sokáig utána se jelentkeztek, ezért ráírtam a rendelkínait.hu-s barátaimra, akiknek kiváló kínai kapcsolataik vannak értelemszerűen, és ők rákérdeztek. Egyszer csak meg is jött a terméket, kaptam egy értesítést, hogy feladták, és ahhoz képest egy pár hétre rá be is futott a kamera. Szóval egyáltalán nem olyan egyszerű ilyen nem teljesen kész termékeket rendelni, és hogy nem teljesen kész, arra még visszatérünk, mert hogy így az első gyors próbákból is nekem úgy tűnt, hogy itt azért még bőven vannak hiányosságok, de persze alaposan ki fogjuk próbálni, és akkor megtudjuk, hogy mennyire nincs még kész ez a kamera. Alapvetően tehát egy kameráról van szó, ami egy gimballon csücsül, ami azért jó, vagy azért érdekes, mert így nem ilyen képeket fogunk készíteni, tehát nem fog rázkódni a kép, hanem mindig olyan szépen úszik a kamera. Ugye volt itt már gimbal teszt, én már a második gimbalomat nyúzom, ugye először volt egy Fejutech, aztán egy DJI, és mind a kettőnek megvoltak az előnyei, hátrányai, de gimbalként egyébként mind a kettő jó funkcionál, és hát tényleg ég és föld a különbség egy gimballal készített és egy anélkül készített videófelvétel között. Erről a korábbi tesztek szólnak, akit érdekel, az kattintson a linkre. Mind a két kamerában egy 12 megapixeles érzékelő van, és tudják a 100 megabites bitrátát, tehát valószínűleg minőségben, vagy elvileg minőségben a nagy különbség nem lehet a képek között. Ami nagyon fontos, hogy teljesen más a látószöge a két kamerának, a DJI-nak 80 fokos, a Fiminek viszont 128 fokos, tehát sokkal szélesebb. Ez a Fimi mellett szól, az viszont a DJI mellett, hogy videóban ő az erősebb abban az értelemben, hogy tud 4K-s felvételeket 60 FPS-ben készíteni, a Fimi csak 30 FPS-ben tud 4K-t. Mivel én általában HD-ben videózom, ezért őszintén szóval engem egyelőre ez nagyon nem érdekel. A két képernyő között is van egy kis különbség, most már akkor bekapcsolom. Szóval szép táncot járnak. A kijelzők között hangyányi méretkülönbség van, a DJI az 1,08, a Fimi az 1,22 incses. Akkumulátorban és üzemidőben van nagy különbség, ami elég érdekes. A DJI-ban egy 875, a Fimiben egy, hát nem is sokkal nagyobb 1000 mAh-órás akkumulátor van, viszont azt mondja a Fimi, hogy ez neki 240 percre elég, míg a DJI-nál csak 140 perc. Ez az érték, hát azért szkeptikus vagyok, ezeket a számokat azért érdemes óvatosan kezelni, nem valószínű, hogy 10%-os akkumulátor különbség ilyen durva üzemidő különbséget okozzon, de hát majd meglátjuk. A kezelését és a külsejét tekintve van még néhány apró különbség. Az egyik az, hogy a DJI-on ugye összesen ez a 2 darab gomb van itt,
amivel elindítjuk a felvételt, a másikkal bekapcsoljuk, illetve bizonyos változtatásokat eszközlünk. A Fimire viszont tettek egy ilyen joystickot, amivel lehet forgatni a kamerát. Ja, és van egy apróság, tényleg apróság, viszont nagyon hasznos lehet az, hogy a Fimire tettek egy ilyen lukat, ahol ezt a csuklópántot föl lehet tenni, ami hát egy ilyen kicsi, könnyű és könnyen elejthető cuccnál nagyon hasznos lehet. Ja igen, és még egy nagyon fontos különbség, hogy itt a Fimin van bizony egy állvány csavarhely, ami szintén nagyon jó tud jönni bizonyos helyzetekben, például amikor állványra akarja tenni az ember a kamerát. Fontos különbség, hogy a DJI-hoz fizikailag lehet, illetve kell csatlakoztatni a mobiltelefont, hogyha például annak a kijelzőit akarjuk használni. A Fiminél Wi-Fi, illetve Bluetooth van beépítve ugyanerre a célra, és hát mind a kettőnek megvan az előnye, hátránya. A fizikainak nyilván az a hátránya, hogy hát úgy össze kell kötni a két kütyüt mindenképpen. Viszont ezek a fizikai kapcsolatok mindig stabilabbak, de nyilván a Wi-Fi-s kapcsolat meg más szempontból jobb, hiszen ha leteszem a kamerát, kezem valahol máshol, például egy állványra, kezemben a mobiltelefon, akkor onnan tudom vezérelni. Na de elég a technikai adatokból, most menjünk ki, mert hogy ki kell mennünk egyébként, persze kijárási tilalom, illetve korlátozások vannak érvényben, de pár dolgot el kell intézni. Azt elmondtam, hogy mi vagyunk itt. Igen, mert ugye a járvány miatt mi is lejöttünk a nyaralóba, most még egyelőre nem hosszú távra, csak rövid távra, de ez még változhat. De a lényeg, hogy most ki kell mennünk pár dolgot elintézni, lesz itt egy kis autózás, biciklizés, meg a kamerateszt kedvéért rohangálás, és aztán meglátjuk. És mire nem jó, hogy az embernek gyerekei vannak, illetve tele van a ház gyerekjátékokkal, a két kamerát betettem egy ilyen építőkészletből származó szerkezetbe, és ezzel fogjuk letesztelni őket, hiszen így majd pontosan ugyanúgy fognak mozogni, és pontosan ugyanarra fognak nézni. És ez a Fimipánnál a legszűkebb képkivágás, a DJI-nál meg a legszélesebb. Ez a szűk a DJI-nál, ez pedig a szélesebb a Fiminél, de a Fiminél van egy még szélesebb, azt is megnézzük. Ez a Super Scope-nak nevezett képarány, illetve képkivágás a Fiminél. És ez egyben rögtön egy hangteszt is lesz. Meglátjuk, hogy mennyire használható a két kamera beépített mikrofonja, mind a kettőben kettő beépített mikrofon van, egy elől, egy talán oldalt. Hát igen, valahol oldalt. És hát ez is elég fontos ugye, hogy videót lehessen csinálni, mert az hang nélkül nincsen, sőt. Hát ebben a hanggal legalább annyi szívás van, mint a képpel, vagy több. Na hát a próba után a felvételekre egy gyorsan ránézve, még nem tartok a vágásnál, az utómunkánál, tehát alaposan nem néztem végig az egészet, de gyorsan belenéztem, hogy itt tudjak erről valamit mondani. Hát az a helyzet, hogy vannak azért bőven különbségek. Hát kezdjük a használhatóságnál. Nem tűnt nagy különbségnek ugye a
az a néhány tized szól a kijelzők méretében, de az a helyzet, hogy tulajdonképpen mégis számít, tehát hogy a Fimi nagyobb kijelzője jobban látható, bár ennek valószínűleg nem a méretkülönbség az oka, hanem egyszerűen nagyobb a fényereje, pedig a DJI is maximumra volt állítva. Ez egy fontos különbség, tehát hogy ha már eleve csak egy ekkora kijelzőnk van, akkor tényleg nem mindegy, hogy azt mennyire látni. A másik viszont, ami a DJI mellett szól, hogy a képernyő érintés érzékenysége az a DJI-nál sokkal jobb, tehát a Fimi-nél előfordult, hogy így 4-5-ször kellett böködnöm, mire rájött, hogy én szeretnék valamit. Mind a két kamerában van ugye arckövetés, illetve a DJI-nál nem is egyszerűen arckövetés van, hanem az Active Track rendszer, ami például a drónjaikban is, tehát ahol az ember rábök valami tárgyra a képernyőn, és akkor azt követi a kamera, ez állati hasznos tud lenni időnként, hát főleg egy drónnál, egy ilyen kis kameránál nem tudom mennyire, itt az a legfontosabb tényleg, hogy például az arcunkat kövesse, amit a Fimi is tud, és hát próbáltam időnként rángatni a kamerákat, hogy melyik veszti el könnyebben az arcot, és hát hol egyik, hol másik, ebből a messze menő következtetést nem tudtam levonni. Szó volt az elején ugye az akkumulátor különbségekről, hát én most nem mértem végig, hogy hány percig maradnak életben, de az tény, hogy sokkal látványosabban esett a DJI-nak az akkutöltöttsége. Ennek persze sok oka lehet, mármint hogy ez például ugye nem egy vadonatúj kamera, ezt én a Csabától kaptam kölcsön, ezúton is köszi, és ugye ez már egy használt kamera, fene tudja biztos, hogy sok hónapos, és ugye egyikben sem cserélhető az akkumulátor, ami nagyon idegesítő tud lenni, ezért nem árt, hogyha van nálunk egy ilyen hordozható töltő. És akkor nézzük a legkomolyabb különbségeket, amik közül az egyik a DJI mellett szól, a másik a Fimi mellett. Ami a Fimi mellett szól, az a nagyobb látószög. Ez különösen vlogolásnál érdekes, amikor az ember így kartávolságra tartja ugye a kamerát, ennél messzebb ugye nem tudjuk tartani. És ilyenkor állatira nem mindegy, hogy mennyi fér a képbe. Ez vlogolásnál állati sokat számít, tehát sokkal könnyebb ilyen értelemben a Fimit használni, mert nem kell olyan nagyon nyújtózkodni és messzire tartani, és adott esetben egy csomó minden belefér a képbe, nem csak a fejünk. A másik dolog viszont a DJI mellett szól, és ez pedig a hangminőség. Őszintén szóval a DJI-nek teljesen rendben volt a hangja, a Fimi-nél ez a statikus zaj ott a háttérben viszont olyan erős, amire én őszintén szóval nem találok magyarázatot. Ez annyira felhúzott, vagy annyira meglepett, hogy én rögtön írtam is a gyártónak, és ők nagyon kedvesen rögtön válaszoltak is, hogy hát ők nagyon sajnálják, küldjem el a széria számot, meg csinálják egy videót, és mutassam meg nekik, mi a probléma. Én csináltam egy videót, azt elküldtem nekik, és visszaírtak, hogy oké, utána néznek. Hát egyelőre itt tartunk, de őszintén szóval ez tényleg elég gáz, mert hát hang nélkül nincs videó. Megoldás lehet persze rá a külső mikrofon, és elvileg ennek fogadására egyébként mindkét kamera alkalmas, de az a helyzet, hogy én próbáltam mindenféle átalakítóval, ez is egy USB jack átalakító, ez is egy USB jack átalakító, ez például egy ilyen mobilokhoz kitalált külső mikrofon, de próbáltam például a nagy Rode mikrofonnal, ami most a kamerán van, és egyikkel sem működött. Ezzel kapcsolatban két lehetséges megoldás van. Az egyik az, hogy valami frissítéssel majd megoldják ezt a problémát. A másik az, hogy, és ez sajnos nagyon valószínű, hogy csak a saját Fimi márkájú átalakítóikat fogadja el a kamera, és hát ebből nekem még egyet se sikerült szereznem, illetve csak pár nappal ezelőtt találtam egyáltalán meg a neten, hogy ilyen létezik, de előbb megvárom a gyár válaszát. És a már frissítés, az elején utaltam rá, hogy ez a kamera még valószínűleg nincs kész, és hát látjuk, vagy nagyon úgy tűnik, hogy tényleg nincs teljesen kész, vagy úgy dobták piacra, hogy még nem volt velem minden rendben. Most nem is foglalkoztunk külön az applikációval, de ott is van egy csomó furcsaság. Szóval, hogy én azóta folyamatosan nézem az oldalukat, és olyan pár naponta, hetente jön új firmware a gimbalhoz, meg a kamerához is külön. Tehát én nagyon bízom benne, illetve úgy látszik, hogy mindenféle hibákat javítanak folyamatosan, és nagyon bízom benne, hogy minden, ami most még ilyen bugosnak tűnik, az előbb-utóbb, illetve inkább előbb, mint utóbb meg is javul. Szóval nekem állatira tetszik ez a kis kamera, nagyon könnyű kezelni, persze van egy csomó bug, ezeket reméljük javítják. A hang az persze nagyon nem oké, arra őszintén szóval nincs magyarázat, és arra mindenképpen kell valami megoldás, de hogyha lesz, akkor az a helyzet, hogy ez egy teljes értékű kamera lesz, és egy csomó helyzetben sokkal egyszerűbb lesz magammal vinni, mint a nagy kamerát a nagy gimballal. Úgyhogy mára körülbelül ennyit, mondjátok el ti is a véleményeteket, kipróbáltatok-e már valamelyiket, vagy megvennétek-e. A jövő héten találkozunk, iratkozzatok fel a csatornára, sziasztok!